14. fejezet Ha fával nem boldogulunk, boldogulunk földel, gondolta a török. Ágyúzásba fogta a hordásra veszedelmes külső várat, és nappal duhogtatta, lövöldöztette, éjjel pedig hordatta a rőzsét meg a földet. Meg is öntöztette. Gergely aggodalommal látta, mint növekszik napról napra a meggyújthatatlan újabb út a bástya felé azon fognak feljönni százával, ezrével, mind az egész tábor. Gondolkodva járt kelt a várban. Megnézett minden romhalmot, kőrakást, istálókat, vermeket, a halmokba rakott ágyugójót. S vakarta, rázogatta a fejét. A sekrestse romjai között is megfordult. Végre a lakatosok zugánálát állt meg. Ott a halomrahány tömérdek magyar és török fegyver előtt egy nagy kerék feketén lett. Gergely megismerte, hogy az egyik szétvert malomnak a kereke az. A cigány a keréken ült, s egy nagy cseréptálból főt húst evett. Rettenetesen fel volt fegyverkezve, a lábán piros, karmazsin Jani csárcsizma. Az övében fényes jatagánok, a fején lyukas réssisak, amely szintén töröki lehetett. A cigány, hogy katonának érezte magát, fölkelt. A tálat a bal karja alá fogta, a jobbjával szalutált. Azután újra nekült a húsevésnek. Kej fel csak koma, mondotta Gergely. Hadd lássam azt a kereket. A cigány félreállt. A kerék meglehetősen ép volt. Két küllője volt csupán megtörve. Gergely ráállt és egyenként megnyomogatta a küllőket. Csak egy mozgott. Hmm, mondotta Gergely az ujját az állára téve. A cigány megszólalt. Tán tereket őr letünk, nagyságos hadnagyuram. Azt, felelte Gergely. Szegezzétek meg szaporán, ahol laza. A lakatosok letették a tálat, s kalapácsot fogtak. Gergely dobót tudakolta, merre látták. Járt már erre tízszer is, felelte az egyik lakatos, de már van fél órája, hogy nem láttuk. Gergely elindult, hogy megkeresse. Elment a templombástjáig. Ott nincsen. Talán a földbástyán van. Amint ott járkált tétován a palota egyik nyitott ablakában női szempárt pillant meg. A szoba homályából nézre rá az a szempár. Megdöbben, megáll. Pislog, mint aki erősebben akar látni. De a női szempár eltűnt. Gergely megkövültem mered az ablaknyílása. Valami különös meleg érzés futott rajta végig, mikor azt a két szemet megpillantotta, úgyhogy egy percig meg nem bírt mozdulni. – Eh, bolondság! – mormolta aztán a fejét megrázva. – Hogy gondolhatok ilyet? De megint fölnézett mégis. Akkor már a kis török fiú arcát látta az ablakban. A földbástya felől dobó jött. Gergely eléje sietett. – Azt a malomkereket kérem, kapitány úr! S a kezét a sisakjához emelte. – Vidd! – felelte röviden dobó. S befordult a palotába. Gergely a konyhák elé ment, ahol a katonák hosszú sorban ültek a földön, s ecet illatos lencsefőzeléket ebédeltek. Elszólított közülük tizet. A kereket a maga elég Rozdás Rozsdás és tört puskacső volt a várban bőven. Azokat tömette újra. Belekötöztette dróttal a kerékbe úgy, hogy véggel kifelé álljanak. A csövek közeit megtömette forgáccsal, kénnel, fagyúval, szurokkal. Két oldalt beszögeztette deszkával. Végül széles deszkatalpat csináltatott a keréknek, körös körül, hogy el ne dőljön. Csodájára járt annak a pokolgépnek az egész várnépe. Maga Dobó is megnézte egy néhányszor, a közepébe egy mozsarat adott. Ezt úgy igazist belé, Gergely, hogy legis legutoljára süljön el. Úgy lesz, kapitány uram. kell -e még valami, Gergely fiam? Hát, ha lehet, az üres hordókat kérem. A pincéből? Onnan? Van elég, csak hozast. Lent egyre növekedett a halom, bent egyre csinálódott a hordó. A hordókat is olyan mesterséggel töltötték meg, mint a kereket. Követ is tettek beléjük alul, fölül oldalt. Befenekelték erősen, csak a lyukon hagyták ki a gyújtózsinort. Dobónak volt szakállas ágyúja sok, háromszáz. A szakállas ágyú tulajdonképpen falba fektetett nagy puska volt, s diónál nagyobb golyó nem fért bele. Szakállasnak a külső végén lehorgadó vasnyúlványról nevezték. Azért kellett az a vasszakál, hogy legyen, ami megtartsa az ágyút, mikor elsütéskor visszarúgódik. Hát a nagy hordókba a régi rozsdás szakállasokból is adott dobó. Valami ötven olyan hordót készítettek el a törökök fogadására. Jól megabrancsolták, körüldrótozták, szögezték. A török pedig buzgón építette, rakta éjszakánként a szép meneteles utat a bástyára.